Adómentor. KKV-kat érintő adószabályok közérthetően 1 percben. Mennyi a céges karácsonyi, névnapi, szülinapi ajándékok üzleti értéke? Hogyan kell számolnia ezek adóival? Hogyan állapítja meg a jogszabály a céges ajándékok értékét, és milyen adókulccsal kell az ön vállalkozásának adóznia ezek után? Köszöntöm Önt! A legtöbb vállalkozás szívesen megajándékozza üzleti partnereit, dolgozóit a jelesebb ünnepek alkalmával, hiszen ez gyakran többet ér, mint egy jó üzleti megállapodás. A céges ajándékozás adózása kapcsán a következő alapszabály érvényesül. Az egyes juttatások értékének 19%-ával növelt értéke képezi az adó alapját, melyből 16% személyi jövedelemadó és 27% egészségbiztosítási hozzájárulás fizetendő az államkasszába. Mely ajándékozásra vonatkozik ez az adófizetési kötelezettség? Az úgynevezett egyes meghatározott juttatásokra. Egyes juttatás az az ajándék, amit a tevékenységgel összhangban működő üzleti partner kap. Ide tartoznak a csekély értékű ajándékok is, melyek nem haladják meg a minimálbér 10%-át, és csak maximum évi 3 alkalommal adható. Valamint ide soroljuk az olyan magánszemélyeknek nyújtott juttatásokat is, akik nem alkalmazottjai a cégnek. Mikor adómentes az ajándék? Sportrendezvényre szóló belépőjegy, színház, múzeum, koncertjegy évi 50 000 forint értékig. Érdemes ezt minden vállalkozásnak kihasználnia. Amennyiben azonban az ajándékozás nem kapcsolódik a vállalkozási tevékenységhez, úgy az ajándék értékével társasági adóalapot kell növelnünk. Kérdése van? Keressen bennünket, segítünk! Hívjon a 0630 400 1078-as mobiltelefonszámon, vagy tájékozódjon weboldalunkon a www.e-adómentor.hu oldalon. Hogyan oldható ez meg? Forduljon hozzánk bizalommal!